Are rădăcină? Foarte bine. Un pic îndepărtăm. Înainte să puneți pentru presat, se poate și spăla. Da? Spălați un pic, puneți pe un șervețel să se usuce și după aia se pune în ierbar pentru presat. Foarte bine. Uitați, și acolo mai sunt plante cu flori, da? Vă rog să vă recoltați pentru ierbar, că este o specie frumoasă. Amit még közösen meg kéne néznünk, ezt szeretném neked megmutatni. Az egyik kis doktoranduszomnak ez a munkája, ezeket a polimeres filmeket, amit elkészítettünk, összesen itt 24 minta van ezekből. Ezekből a hatóanyagok, ezek mind növények, különböző koncentrációban, 5 és 10%-ban. De milyen növényi hatóanyag? Összesen 6 növény, és ezeknek különböző kombinációja van benne. Közöttük van a kamilla, közöttük van a madárvácska, közöttük van például a pitvampír. De ez kamilla kivonatott tartalma, igen, tehát mindegyik száraz extraktum? Igen. Liofilizált? Nem. Magát az extraktumokat az folyadék formájába tettük bele. Utána újraoldani az már kicsit nehezebb volt, és mindegyik kettőnek a kombinációja. Ja, és a mennyisége is kisebb vagy nagyobb. De a kódolás az megvan, azt megvan itt rendben. Ezek mind a polivinil alkoholos filmek, jó. És összesen 24 vannak. Arra szeretnélek megkérni, hogy ezeknek azokat a tulajdonságait, amit úgy gondoljátok ti, hogy érdemes nálatok megnézni, ezeket kellene. Jó, megnézzük a filmeknek a rugalmasságát. Ezekből megpróbáljuk előkészíteni már itt a humán kísérleteket. Elsősorban ilyen aftás megbetegedésekre, vagy bármilyen olyan szájsebekre, amit esetleg magát a kezelések okoznak, azokra jó. Próbáljuk. Tehát magát hadd nézzem már meg ezt. Egyet meg ki lehet bontani, nézd meg. Kódolva van. Ez azért, tehát ugye megnézzük gyógyszertechnológiai szempontból, utána pedig megnézzük biokompatibilitás szempontjából, ami ugye különösen azért fontos, hogyha a humán klinikai vizsgálatra megy, hogy kicsit ragad, vigyázz, mert van nem, egy kicsi ez teljesen normális. Igen, tehát ugye annak érdekében megnézzük, hogy most ez van-e valamilyen sejtkárosító hatása, de valószínű ezeknek nem lesz. Tehát nagyon megnézzük azt, hogy sejtkompatibilis-e, utána pedig bukális modellen megnézzük azt, hogy hogyan permeál. Ugye ez azért fontos, mert minél jobban permeál, annál hatékonyabb egy gyógyszerkészítmény, és ugye ez a permeáció fokozódás, ez a segédanyagokból következik. Tehát a segédanyagok adják ezt a hatást, és ezáltal egy gyógynövénynek a hatása az felerősödhet. Egyébként beszoktátok építeni így a menükbe ezeket a gyógynövényeket? Oké, most ugye az akácmézről már beszéltünk, de hogy van, hogy akkor tényleg otthon úgy készítetek salátát, vagy bármit, hogy akár a sarkantyúvirág vagy a körömvirág belekerül? Persze, főleg, hogyha van otthon frissen ugye a kertbe, mert sajnos még nem nagyon lehet kapni ezeket így a piacokon, de reméljük, hogy majd idővel nálunk is ez divatba jön, és hogyha van a kertbe frissen, akkor mindenképpen felhasználjuk. Mondjuk pont a zsurlót nem, ami a kutatásunk egyik faja, egyik növénye, mivel hogy az mérgező első évben, még gyógyászati célokra se használják, csak egy év után, mivel hogy nagyon sok alkaloid gyűlik fel a meddőszárba, abban a részben, amit gyógyászati célokra használunk. Emiatt nem tettük bele ma semmilyen ételbe, de azért megemlítjük, mint egyik kedvenc fajunkat, és nekem a kedvenc növényem, ezt a lányok is tudják, és nem is virágos növény, mert ő szegényke egy haraszt, és elég kicsike is, és van egy meddőszára, és egy fertilis szára, tehát kétféle száron nő, és emiatt is nagyon különleges növény, a meddőszárát használják, és mivel már szinte minden faj az ő családjából kihalt,
és kövület formájában léteznek csak, ezért a zsurlót is élő kövületnek nevezzük, élő kövületnek tekintjük. Ez is az egyik érdekessége, és 2014-ben, mikor felfedeztem a kertem végében, egyszerűen megtaláltam, azelőtt csak az egyetemen találkoztam vele, akkor rájöttünk ugye közösen, hogy eléggé kevéssé kutatott növény, eléggé keveset tudunk a benne lévő hatóanyagokról, és mindenki beleegyezett, hogy akkor kezdjük el ezt a növényt is egy kicsit kutatni, és nagyon-nagyon kedves, aranyos növény, teljesen igénytelen, és nagyon-nagyon sok értékes hatóanyag van benne, csak nem kell megenni, ugye már első évben. De jó cikket írtunk belőle, és megkaptuk a szárított gyógynövényt, és abból kivonatot kellett főzni. És akkor nálunk a laborban az egyik kollégám főzte a kivonatot, amelynek rendkívül erős illata van. És a hallgatók ott készültek föl a vizsgára, amikor ott dolgozták ki a tételt, és ilyen hamar még soha senki nem lett készen egyébként a tétel kidolgozással, mert érezték ezt az illatot. Hogy kell elképzelni, mihez lehet hasonlítani? Markáns, erős, nehéz illata van. Igen, tehát ez nekünk nagyon jó volt, mert megkönnyítette a vizsgáztatást, mert gyorsan jöttek, és mindent tudtak. Azóta már ez a titkos fegyveretek, hogy szeretitek gyorsan letudni a vizsgát, akkor főzzünk közben zsurlót. Egy kis zsurlót, igen. Képzeld el, hogy el szoktunk jönni ugye minden évben ide a diákokkal, és hát 30-40 általában. Akkor jövünk, mikor a medvehagyma virág, tehát akkor, amikor a legjobban leszedhető, tehát a legfrissebb. Hozunk általában házi kenyeret, zsírt, tehát csinálunk zsíros kenyeret, és rátesszük a medvehagymát. Ez egy nagyon-nagyon ilyen természetben való piknikkezés a diákokkal, nagyon élvezi mindenki. Tehát mindig csinálunk nekik valami meglepetést. Hogy tudod még mit csináltunk? Összegyűjtöttük azokat a gyógynövényeket, amikkel dolgozunk. Anna Mária kikevert egy teakeveréket, és azt adtuk nekik, hogy kóstolják meg az általunk tényleg elkészített diák. Nagyon nagy sikere volt minden esetben. A legjobb. Ezért szeretek ide járni, ezért szeretek veletek lenni, mert ugye mi nők összefogtunk, és azt gondolom nagyon csodás dolgokat tudunk együtt végrehajtani, és nagyon-nagyon remélem, hogy ez a női erő ki tud sugározni a többiekre is, ez nagyon fontos. A hölgy is a csapat része? Kik alkotják a csapatot? Igen, a hölgy is a csapatunk része, tehát elsősorban doktoranduszok vannak a csapatban, akik segítenek a munkánkban. Csapatunk eléggé interdisziplináris, gyógyszerészek, vegyészek, orvosok vannak benne, hogy mindenkinek van egy kis feladata benne, ugye, mert elindul egy gyógynövényestől az egész folyamat, az analitikai részen, jön az orvos, aki segít esetleg egy sejtkultúrás tanulmányt végezni, jön a gyógyszertechnológus, aki esetleg valamilyen gyógyszerkészítményt készít, tehát orvos, gyógyszerész, biokémikus, gyógyszertechnológus van, növénytanos. Az a kifejezetten jó, hogy mi bármiből tudunk projektet csinálni, mert alapvetően a közös gondolkodás az alapja és a barátság. Pálmával azt beszéltük egyébként, hogy azért szeretünk veletek lenni, meg szeretjük, amikor átjöttök, mert az mindig olyan egy kicsit csajos. És én csak férfiakkal vagyok körbevéve, és megélni azt, hogy a nőiségnek milyen ereje van. Megélni egy kicsit azt, hogy tudunk beszélgetni a munkán túl ruhákról, cipőkről, sminkről. Mit főztünk, nagyon jó, tudod, mondjuk a medvehagymából. Vagy mindig hozok egy finom receptet, amit most is el akartam nektek készíteni, az este csak már nem volt időm.
Hazamegyek, és akkor előadom a fiúknak, hogy na most ezt fogok főzni, és akkor hát vagy sikere van, vagy nincs sikere, és akkor azt mondják, hogy... Pisztáciás tiramisút kipróbáltam. Pisztáciás tiramisút csak pudingból engedik, mert félnek, hogy szalmonellát kapnak a tojástól. Az este meg akartam csinálni, és nem volt otthon piskotám, azt mondtam, legalább kóstoljátok meg, amit én csinálok. Úgyhogy így ezt nem engedik. De az olasz, tehát az olasz konyhát, azt azért én is próbálom otthon. Egyébként mire jó a zsurló? Hát nagyon sok értékes hatóanyagot tartalmaz. Az összes szárazföldi növény közül ebben van a legtöbb szilícium. Emiatt még csontritkulás esetében is lehet alkalmazni. És amúgy nagyon sok népi elnevezése van ezzel kapcsolatban. Például suroló fűnek is nevezik, hát igen. Csikófaroknak is nevezik, ezt a formája miatt, tálsurolónak, és mindenféle ehhez hasonló neveket adtak neki, pontosan azért, mert a magas szilícium tartalom miatt nagyon jól lehet vele edényeket sikálni és súrolni, és valószínűleg, hogy mielőtt feltalálták a súrolószereket, ezt nagyon nagy sikerrel használták erre a célra. Amúgy kirándulásokon ki lehet próbálni, mert nagyon jól el lehet vele mosni az edényeket. Jó, igen, hát ugye feltéve, hogy találunk, tehát ugye ilyen vizes környezet kell. Igen, nedves környezetben, igen. És hát ezen kívül még a flavonoid tartalma is nagyon magas, és pont a mi kutatásaink során jöttünk arra rá, hogy a vegetációs periódusa első felében, azaz április-májusban sokkal magasabb a flavonoid tartalom, mint például ősszel, amikor pedig általában gyűjtik ezt a növényt. Ezért a mi kutatásaink arra irányultak, hogy csak ebből a tavaszi zsurlóból végezzük aztán a kísérleteket. És egészen molekuláris szintig jutottunk a kísérletekkel. Nem tudom, azt még elmondhatom-e? Állatkísérleteket. A szirtuinokról, nem tudom, hogy most azt nagyon gyorsan elmondom, hogy ezek olyan enzimek, amelyek az emberi sejtekben is, és más emlős fajok sejtjeiben is jelen vannak, és nagyon fontos szerepük van például az anyagcserét szabályozzák, a gyulladáscsökkentésben van szerepük, és az antioxidáns hatást erősítik, tehát megvédik a sejtet a szabad gyököktől például. És azt vették észre a kutatók, hogy egyes természetes anyagok, mint amilyenek a flavonoidok is, hatással lehetnek ezekre a szirtuinokra, és erősíthetik az ő aktivitásukat. És mi arra voltunk kíváncsiak, hogy a mi flavonoidjaink, amik a zsurlóban vannak, ezeknek is megvan-e ez a hatásuk, azaz eljutnak-e sejtszintre, és valóban tudnak-e hatni a szirtuinokra, és kiderült, hogy igen. És ez volt az a cikk, amit aztán nagyon nagy sikerrel publikáltunk együtt a Farmakológiai Intézet kutatóival. Azért ez dózisfüggő. Igen. Tehát azt azért tudni kell, hogy ezeket a gyógynövényeket mindig szakember irányításával kell megfelelően használni, felhasználni, és azért az mindenképpen fontos, hogy ugye az egerek egy része sajnos elpusztult, hiszen egy dózistitrálást is végeztünk, és meg kell találni azt a megfelelő dózist, ahol egyébként használ, vagy gyógyít, nem igen. pedig öl. Tehát a ez azért nagyon sok gyógynövényre igaz, ez mindenre kicsiben segít, igen, nagyban meg kevésbé. Ehhez is szeretnének hozzájárulni a mi kutatásaink, hogy ezt azért tudatosítsuk, hogy a gyógynövények közül nem mindegyik teljesen ártalmatlan, és tudniuk kell az embereknek, akik ezeket amúgy használják, hogy melyik mire jó, és pont beszéltük itt a kollégákkal, emlékeztünk arra az alapszabályra, hogy a méreg és a gyógyszer között egyedül csak a dózis a különbség. Minden gyógynövényben több ezer összetevő van, és abból elég kevés az, amelyik tanulmányozva van. Tehát ez még a veszély annak, hogy milyen mennyiségben használjuk őket. Tünde, akkor meg vagy elégedve a levessel, valami ilyesmit képzeltél el? Igen, határozottan. Határozottan ilyet képzeltél. Igen. Hát Jani, akkor gratulálunk, mert ez köszönöm. Megint nagyon finom lett. És akkor várjuk majd egyébként, még persze fogyasszuk a levest, de hogy akkor várjuk a főételt. Isten éltesse a nyár trombitás hírnökét, a 400 millió éves sarkantyúkát. Mindent tűr, mindent kibír, és eddig minden viszontagságot is átvészelt.
Ez a jellegzetes alakú kis virág régen a lovagiasság és a becsület szimbóluma volt. Minden konyhakert védelmezője, amely előzi a levéltetveket és a különböző kártevők hősies ellensége. Hívjuk segítségül mi, modern emberek is. Valószínűleg Perúból származik. Kerekded, sokszögű pajzslevelekkel megáldott egyéves növény. Magról szaporodik. Egész nyáron narancsos-piros posgás színekben játszanak a szirmai. Gyógyításra főként a virágzó hajtásait használják. A legrégebbi kultúrákban is már gyógyászati célokra alkalmazták vérzéscsillapító, ízületi fájdalom enyhítő és vízhajtó hatása miatt. Antibiotikus és gyulladáscsökkentő hatása bizonyított. Magjaiból krémeket készítettek, kivonatát afrodiziákumnak tartják. Érdekesség, hogy az összes ehető növény közül ez tartalmazza a legtöbb luteint, amely a jólátásért felelős. Kultúrnövény. Fonatából székeket, asztalokat, ékszereket és egyéb tárgyakat is készítettek, még a 19. században is fontos volt a papírgyártásban. Egy frissítő és borsos, aromás fűszernövény. Virágát és levelét manapság salátákhoz adják az ínyencek. Azt állítják, a fokhagymához vagy a tormához hasonlít leginkább. Éljen soká minden fogás élénkítő része, a kerti sarkantyúka. Mi történik a liofilizálás során? Hát a liofilizálásnak a pontosabb elnevezése a fagyasztószállítás. A folyamat során a fagyasztott mintából eltávolítjuk a vizet, ugye, ami szilárd halmazállapotban van, alacsony nyomáson és alacsony hőmérsékleten, vízkőzként távozva a víz belőle. Korábban nem tudtunk ilyen módszert alkalmazni, ez most miben segít nekünk? Hát elsősorban abban segít, hogy a mintákat hosszabb ideig tudjuk tárolni, tehát megőrzés szempontjából és feldolgozás szempontjából is fontos, mert könnyebben tudjuk gyógyszer alapanyagként használni így a gyógynövényt. O să vă povestesc despre o familie de plante foarte interesante, important și pentru cei de la nutriție și pentru cei de la farmacie. Bine? Este vorba despre ordinul Lamiales, care cuprinde două familii, familia Verbenaceae și familia Lamiaceae. Lamiaceele sunt cele mai cunoscute, o să vedeți imediat. Verbenaceae sunt mai puțin cunoscute, dar cel puțin o singură specie este foarte, foarte renumită și foarte cunoscută. Amikor egy desszertben meglátom a ehető virágokat, akkor mindig rád gondolok, Tünde. Milyen jó lenne, ha ezeket a növényeket, főleg amiket tanulmányoztunk, felhasználjuk, és ott Debrecenben nálatok ebből valami olyat alkotunk eddig. Tehát ami eddig még nem volt talán, vagy valami kombinációja ezeknek a növényeknek. Ami egészséges és finom is. És meg is lehet enni. És meg is lehet enni, az nem hátrányos egyébként, de nagy örömmel várunk benneteket, mert megpróbálunk valamit kitalálni. Sőt, egyébként ezekből a gyógynövényekből azért mi is főzögetünk. Hát több-kevesebb sikerrel, de hát hogyha amikor együtt főzünk, akkor az sikeres lesz. Specia cea mai caracteristică, cea mai importantă este Verbena officinalis. Verbena, îi spunem, da, și în limba română. Mai are și alte denumiri în limba română? Nu are. Verbena îi spunem, da? Produsul medicinal este reprezentat de partea aeriană, toată partea aeriană, tulpina, frunzele, florile. Florile sunt dispuse în racem, au culoarea mov și sunt organizate pe tipul 5. Adică 5 sepale, 5 petale, 4 stamine și ginețeul care este bicarpelar. Emlékszem, de komolyan, ez a pulmonáriának a levele. Ez a metén, ebből készül a kaminton. A gyógyszer. A vénkaminból.
Amikor visszamentek, még bemész az irodádba dolgozni ma? Nem, már nem. Nem akarom elrontani ezt a csodás napot, hogy visszamegyek. Mert még nincsen vége. Mert még nincsen vége a napnak. Haideți mai aproape, că n-am mâncat încă niciun student. Urmează în sesiune.